Na, sziasztok srácok, a mai videóban nem más lesz, mint sem hát az első videómat fogjuk felvenni, és igazából annyi lesz a lényeg, hogy rankedbe játszok, és azzal a skinnekkel játszanom, amivel az előző nyertes játszott, és ebben az a csavar, hogy rankedbe fogom csinálni, hogy minél hamarabb fel tudjak jutni Championbe, úgyhogy ja. Most az emótokat nézzétek el, hogy így vannak, meg a háttérzajt, nem tudok vele mit csinálni. De a Invis helyett berakjuk a boxot, szerintem. Úgyhogy ja, és találkozunk a gameben. Na és hát itt is vagyunk a gameben. A map egy Legendary Laser Tracer lesz. Úgyhogy ja. Ó, itt egy Crown Goat, és azt kell rólam tudni, hogy nyilván nem vagyok egy pro videós, csak nemrég kezdtem el. Sőt, igazából ez az első videóm, úgyhogy ja. Kérlek, ne nézzétek le, ha tetszik, akkor like és feliratkozás. Amúgy én ezt nem kérem. És megpróbálnék egy olyan skint keresni, ami mondjuk nekem meg is van. És ezt túléltük, nem tudom hogy, de túléltük. Amúgy szerintem ez a Legendary Laser Tracer, ez egyik legjobban sikerült map amúgy. Nekem nagyon tetszik. És tök sok jó és hasznos trükk van benne, amit meg lehet tanulni. Nézzük, ki lett a nyertes. És ez az, ő lett a nyertes. Fuzeroko 500 IQ. Ja, hát legalább egy jó skinnel kell játszanunk. Epic! Jobb, mint amivel mi kezdtünk, de szép jó lett volna egyet behúzni a győzelmet, és azzal a skinnel játszani, amivel mi akarunk. És itt is van, ilyen bőrszínben. Footstepjét nem néztem, mehetünk is a következő gamebe. Igazából ez hát most amúgy örülnék, hogyha nyernénk többet is, ugye, mert akkor legalább olyan skinnel játszhatnánk, amivel én akarnák, 1, 2, meg legalább rankedben is fejlődnénk, és nagyon remélem, hogy Lega BD lesz, és Lega BD. Ennek nagyon örülök, bár nem tudom, hogy miért. Igen, itt van megint a Crown Goat, tehát ő már Goat, nem Crown Champ, ő Crown Goat. Itt van az egyik friendem is a ranked körbe, nem hívtam be, de itt van. És itt van az előző game nyertese is. Gyönyörű SP volt tőlünk. SSR Anas próbálnánk veszedni a pályáról. Ez most nem jön össze. Viszont azért a győzelem összejöhetne. Viszont attól még szerintem nagyon messze vagyunk. Ki ne üssen. Mert azért nem akarok végig spektátolni egy game-et, de az a jó, hogy rankedbe csináljuk, hogy így nem tart olyan hosszú ideig. Viszont, és hát hosszú ideig tart, de egy körös. Tehát nem több körben van, és meg kell várni, míg esetleg a botok tovább jutnak. Tesó, és nem tudok láttolni. Hú, de béna vagyok. Hát SG Master tovább jutott, és minden igazából megtekmenzés, hogy ki nyeri meg. OG SSR Anas nyerte meg. Hú, de béna voltam, hogy nem tudtam klatcsolni. Megkeressük ezt a skint, aztán megyünk ezzel. Hát igazából ennyi. Hát te meg ne hívogassál, itt is van.
bőrszínes ugyanez, mehetünk is, mivel hogy valami nagyon szar mapot fog bedobni, és igazából addig játszunk, még egyet legalább nem nyerünk, vagy kettőt, ugye, mert attól függ, milyen hosszú lesz a videó. De úgy akarom, hogy minimum 2-t nyerjünk, és ugye akkor és az utolsó kört meg olyan skinnel játszok, amivel én szeretném játszani, és remélem megint Lega BD lesz, és megint Lega BD. Azért előző körben egy elég szépet espéztem. Klipre nem ment, bár amúgy lehet meg lesz klippelve. Ezt megy majd ki TikTokra. TikTok nevem az Potato, ugyanúgy. Ó, ez az meghalt a... De az ilyeneket nem értem például, akik így kihágolják az embert, mert ugye hackbox is kik van. És így kihágolja az embert, de ő is megy vele, de azért kihágolja, ő ugyanúgy meghal, és ugyanúgy mínuszba kerül, de neki tök mindegy, de akkor ugyanúgy mínuszba kerül. Ez akkor a legidegesítő, amikor ellene csinálják meg. Miért, amikor mással csinálják meg úgy, hogy te vagy benne a körbe, az úgy oké. Meg az a legidegesítő, mikor más kihágol úgy, hogy ugye éppen hogy odaérint téged a lézerhez, és így nem esik ki, és te neked meg soha nem sikerül. Jó, hát igazából itt annyi a lényeg, hogy mi nyerjünk, vagy ez a KNG-s nyerjen. Ez a két lehetőségünk van. De szép SP-t adott. Azt a rohadt. Ez gyönyörű SP volt, hát ezt max kikkel lehetett volna kivédeni, de ez akkor is szép volt, és az ő skinnével kell játszani, ami amúgy inkább ilyen wave skin, ez az Ice Spirit, de jó, menjünk ezzel a skinnel, és egy úcsót a videó végére húzzunk be. Igen, itt azért az a nehéz ranked, hogy itt már szinte mindenkinek vannak emótjai, és hát itt azért olyan nehéz, mert ők is leütetnek, ők is jól játszanak. Tehát ja, igazából ennyi, és nem az van, hogy csak te vagy, bemész normál gamebe, és konkrétan 3 darab vagy 4 darab real player van, amiből ők se tudják az összes mapot, és úgy nyersz. Tehát így ennek nincs értelme. Hát Lava Land Legendary, nem hiszem, hogy be fogjuk húzni. De jó, és nincs Crown Champ, és se Crown Goat. Lehetnék, ha nem késtem volna le az eventet, de nem tudom, hogy még benne van-e. Gyönyörűen visszajövünk, és táncsolnak a fenébe. Ezt végignézhetjük, hogy ki lesz a nyertes, de én ezt nektek ki is vágom szerintem, és meglátjuk majd, hogy ki lett a nyertes. Megyünk majd még egy kört, és az lesz az utolsó. Kikörünk a döntőnél. 5 X50 Pablo, és VIP valaki, és 50X Pablo nyeri. Tehát igazából a Mr. Stumble fekete skinben lévő kell menni, és mínusz 100. Igen, amit a videóban eddig nyertünk. Mindre is buktuk. Közel a jó kis fekete Mr. Stumble-el, amivel ugye a videó előtt voltam, mert játszottam. Azzal fejezzük be igazából a videót. Hát nézzük meg, hogy mi lesz a map. És ismételten egy Lava Land Legendary. Ja, van egy Crown Champ, ezt nem tudom, hogy lehetett megszerezni ezt a Crown Champet, de jó lett volna. Most rágítottam magamra a csávót, ez biztos. És egyelőre nem estünk ki, de ezt le kéne kapogni, és örülni kéne. Ez gyönyörű, eddig nagyon jó, itt elugrálgatunk, de itt sem lehet elugrálgatni végtelen ideig.
mert le is ütnek minket, viszont ez nem jó. Crown csempes is kiesik igazából innen, és ne a szellem nyerje meg. És akkor igazából jön, de hát Wint nem fog sikerülni behúzni a meccs végére. Gyönyörű Abraham. Gyönyörű Abraham. És Abraham nyerte meg. Hát egy győzelmet nem sikerült behúzni, viszont elég izgalmas és jó meccseket mentünk. Én köszönöm a figyelmet, Potátó voltam, sziasztok!